Mi van ott? Ott a doboz. Mi van a dobozban? Jaj. Mi van itt a dobozban? Jaj, ne dőljél, kapaszkodjál. Mi van ott? Jaj, de ügyes, egyed meg, finom. Jaj, mindig kapaszkodni kell, azt nem szabad elfelejteni, cica. Azt nem szabad elfelejteni. Ahol elesek, majd a mami felveszi. Apszi, mami most meg elrapta. Egyikünk izésebb, mint a másik. Mi van itt? Mi van itt? Finom a dobozka. Danya. Hey. Danya. Szia. Mi a baj? Ne szórjál mindent szét. Ne szórjál. Opszi, pupszi. Kérem szépen, meg kell kapaszkodni. Nem lehetem mami mindig készenlétbe. Nem baba úgy dönt, hogy elengedi. Igen. Nem olyan vagy, mint a Benjamin. A Benjamin az nagyon óvatos volt. Igen. Gabriel már kicsit merészebb volt. Igen. Te meg a legmerészebb vagy. Ami nem baj. Mi van? Itt van a finomságod. Itt a finomság, gyere, egyél is. Gyere, mami ezt odaadja. Te anya? Na, átfényképezz a gépet, ezt békén hagyja. Hey! Tudom, szeretsz ütögetni. De nyilván kéred? Hopszi! Nem kell? Na most ez hogy lesz? Kitalálod te ezt, ne aggódja. Meg lesz az. That's okay. Csücsüljél fel, onnan csücsülésbe menni fog. Úgy, jaj, de ügyes! Megvan! Kitalálta, jaj, de... Jaj. Meg lesz. Hogyan ne ülj fel, baba? Te megcsinálod! Nem kell ehhez a mami segítsége. Gyere, mami. Úgy, tessék. Ügyes vagy te. Csak rá kell jönni, át kell fordulni. Úgy, nagyon ügyes a baba. Nagyon ügyes. Nem fáradtak még azok a kis lábacskák, kurkák? Álljál be úgy, cica, hogy megtartod magadat. Úgy ügyes vagy. Itt vannak azok a hurkicák. Hurka! Hurka-uborka! Szia, hurka-uborka! Daniel? Hey, Daniel! Ne legyél mérges, nézz ide mamira! Hey, Daniel! Daniel! Nem éred el? Nem éred el? Na! Elfáradtunk. Húzzad csak, húzzad! Csak a fejedet ne üssed be. Jó, úgy beütöd a fejecskédet, ne sírja. Úgy, tartsad fel a fejedet, úgy. Gyere, segítem, mami. Gyere ide, elfáradtunk. Miért nem ülünk le, picikét? Miért nem ülünk le, picikét?
Sokat dolgoztunk már ma délután. A doboz kell. Cukorka megvan, ott egy darab. Na, aztán eldobod. Hát ez mire jó?